Ha megfigyeljük hazánkban a korfa alakulását, akkor mindenképpen megállapítható az, hogy idősödik a társadalmunk, a magyarok egyre hosszabb életet élnek meg. Ez elsősorban az urbanizációnak, a tudatosabb táplálkozásnak és a folyamatosan javuló egészségügyi ellátásnak köszönhető. Tarcalon is egyre többen érik meg a hosszú nyugdíjaskort, azonban vannak olyanok, akik teljesen egyedül maradnak. Ők azok, akik igénybe veszik a nappali ellátást. Az Idősek Klubja 1997-től a Szőlőhegy utca egy szám alatt működik, egy kis szűk régi épületben, ezért a polgármester és a képviselőtestület is úgy határozott, hogy a főutcán található régi termelő szövetkezeti épületet megvásárolja és felújítja a 21. századi követelményeknek megfelelően. A terület és településfejlesztési programból újul meg a régi épület, sőt egy új részt is hozzáépítettek az eredetihez. Az itt látható épület 1997-től szolgálja ezt a funkciót, hogy idősek nappali ellátását szolgálja. Most már, hogy ilyen sokan vannak a nappal ide látogató idős állampolgárok, szükségessé tette, hogy ebből a úgymond nyírkos, szűk helyről egy új része költözzön. Szerencsére lehetőségünk volt arra, hogy 4 évvel ezelőtt egy kormányzati céljellegű támogatásnak köszönhetően megvettük az úgynevezett régi TSZ irodát, aminek a megvételére és az első ütemének, tehát a felújításának első ütemére kaptunk 55 millió forintot. Ezt elvégeztük, most pedig az előző ciklusban sikerült a topos pályázatból nyernünk rá közel 93 millió forintot, amely összegből sikerül ezt a beruházás második ütemét elvégezünk, tehát befejezni ennek az idősek napellátására szolgáló intézménynek az átadását. Ez úgy néz ki, hogy jövő hónap 18-án, tehát 2020. október 18-án erre sor is kerül. Nyilván, hogyha átadódik ez az épület, ezzel még nem költöztetnek be az idős emberek, hiszen utána ebben a pályázatban már nem fér bele eszközök beszerzése. Most azon vagyunk, hogy valamilyen már külső forrás igénybevételével, plusz az intézményvezetőnek volt egy nagyon jó ötlete, hogy kérünk egy felhívást a településen élőknek, megpróbáljuk azt az összeget beszerezni, amiből be is tudjuk majd bútorozni és eszközökkel ellátni ezt az új intézményt. Tarcal vezetése kiemelt figyelmet fordít az idősek nappali ellátására. Az intézményvezető és a munkatársainak a lelkiismeretes munkájának köszönhető, hogy közel 20 helyi lakos látogatja a klubot. Ez egy alapszolgáltatásokat nyújtó intézmény. Mi étkeztetést, házi segítségnyújtást és idősek részére nappali ellátást biztosítunk. Házi segítségnyújtás keretében 40 ellátottunk van. Étkeztetés keretében most körülbelül 108-an vesznek igénybe egyszeri étkezést, és az idősek klubjában 26 fő van az ellátottak között, és mondjuk nem mindenki minden nap vesz igénybe, de átlagosan olyan 14-15 fő van jelen. Nagyobb eseményekkor akár teljes létszámmal működik a klub. Nagyon szeretnénk már beköltözni, és az új intézmény az lehetőséget ad arra, hogy akár egy új szolgáltatást is bevezessünk, és egész Európában, valamint Magyarországon is egyre nagyobb a demenciával élőknek a száma, ezért szeretnénk bővíteni egy demens nappali ellátással a szolgáltatásunk körét. A község polgármestere elmondta azt, hogy céljai között szerepel az, hogy a megvásárolt területen pályázati forrásból szeretnének felépíteni egy idősek otthonát, hiszen a környező településeken egyre több a szépkorú, így megnövekedett az igény a bentlakásos intézmények létesítésére. Az idősek nappali ellátásának épülete október közepéig elkészül, azonban a szépkorúaknak várniuk kell a költözéssel addig, amíg megtalálja az önkormányzat a forrásokat a bebútorozáshoz. Butta László reméli azt, hogy a szépen felújított intézménybe többen fognak járni, mint jelenleg, hiszen a szakemberek legalább nappal oda tudnak figyelni az idősekre, akiknek már nem élnek a településen a rokonaik.